Tehát a tanítás az a gondolkodásunk átformálását jelenti, és ha valakinek a hitét meg akarják változtatni, akkor ugye olyan dolgokat kell tanítani, hogyan. Tehát az ember úgy működik, hogy alapvetően minden ember ösztönösen, genetikailag kódoltan társas lény. Jó? Tehát minden ember. Az azt jelenti, hogy társas lényként van egy a többiekhez, tehát a többséghez való alkalmazkodó képessége. Tehát az ember úgy működik, hogy belső indítatást eredményez az saját magában az adott szemében, hogyha a többség úgy egy bizonyos dolgot csinál, akkor ez a belső indítatás azt jelenti, hogy ő is azt akarja csinálni, amit a többiek csinálnak. Nem tudom, elég világos voltam-e? Jó? Tehát értitek? Tehát magyarul ez minden emberben valamilyen szinten benne van, hogy azt csinálni, amit a többség csinál. Oké? Na most ez miért fontos? Mert úgy lehet az embereket átformálni. Tehát az embernek van egy hite, ha a hitét meg akarod változtatni, akkor vedd körül olyan emberekkel azt a szemét, akiknek ellentétes a hite, és előbb-utóbb az ő hite is meg fog változni. Világos ez? Ezt csinálták például a Covid-nál, ha emlékeztek, az oltásnál is ezt csinálták. Jó? Tehát körülvenni az embereket, akik másként gondolkodnak, olyan emberekkel, akik ellentétesen gondolkodnak, és az olyan befolyással bír az adott személyre, hogy ő is elkezd úgy gondolkodni, mint a többiek. Világos? Na most, de ezt hogy kezdték el csinálni? Ugye, hogy azt gondoljátok végig, hogy arról volt szó, hogy a saját hitüket megváltoztatni az embereknek. Tehát például, mit tudom én, mondjuk beszületett valaki egy olyan családba, akik vallásosak. Mondjuk az apja is, anyja is. Majd felnő a gyerek, és az nem vallásos. És akkor megkérdezed, hogy hogyan manóba, érted? És ilyen rengeteg volt, van. Oké? Hát nagyon egyszerű. Szocializálták őt az iskolában. Érted? Tehát ez egy tanítás, amit fogok mondani. Ha nem fogad szót a gyereked otthon, beszéld meg a tanárnővel, hogy miben nem fogad szót otthon, a tanárnő csináltassa azt a gyerekekkel, amiben neked nem fogad szót a gyerek, és ott az iskolában ő is fogja csinálni. Érted? Tehát amit otthon nem csinál, azt azért, mert a többi csinálja, ezért ő is fogja csinálni. És így a gyerekeket simán át lehet változtatni. Oké? Meg lehet őket változtatni. Ellentétessé lehet tenni, mint amilyen volt. Érted? Tehát ezzel szépen elérték, hogy például azt tanítsák végig az iskolákban, hogy nincs Isten. És az ember az evolúció következménye. És az egysejtűből lettünk. És én erre azt gondolnám, már felnőtt, én gyerekkoromban ezt elhittem. Felnőtt fejjel, hogy aki azt tanítja, hogy az egysejtűből lettünk, annak azt mondanám, hogy a jó büdös K meg anyádat, érted? Azt. Lehet, hogy te abból vagy, de én biztos nem. Oké? Jó, tehát
lényeg az hogy gondoljátok végig, azt tanították és az összes gyerek elfogadta ezt, mert mit mondanak otthon a szülők? Figyelj a tanítónénire kezdetektől, nem? Csináld azt amit a tanítónéni mond. Mit mondanak még? Fogadj szót a tanítónéninek. Ez ha nem felépítés, mi a fészkes fene? Gondoljátok végig hogy a szülők hogy felépítik a gyerekeknek a tanárt vagy az óvónőt már, érted? Na most akkor nézzük tovább, tehát elérték azt hogy szépen az embereknek, tehát van egy gyerekben van egy hit, tudod milyen hit? egy egyisten hit, tehát a gyerekben van egy olyan hogy neki van egy felsőbb rendű irányító lénye, érted? Úgy, tudod miért? mert kommunikálnak is olyan lényekkel amit a szülők nem látnak, oké? tehát kommunikálnak vele, ezáltal ugye a gyerek tudja hogy nem csak földi emberi lények vannak hanem vannak olyan lények is amit kézzel nem lehet megfogni, érted? na most ami annyit jelent hogy ha vannak ilyen lények akkor nem csak az anyag létezik, mert erről meggyőződött, de el kell érni hogy a gyerek számára minél hamarabb csak az anyag létezzen, és ehhez kellett egy olyan tanítás ahol az összesnek ezt tanítják, és persze az aki még mindig rendelkezett esetleg 6-7 éves korra azzal hogy ő nem csak az anyagban hisz, akkor előbb-utóbb elfelejtse azt hogy mi volt gyerekkorában, világos? mert ugye van ez a tömeghatás hogy akkor ha a többi is azt csinálja akkor a többi is úgy gondolja akkor én is úgy gondolom, jó? na most ezt végignézzük, tehát szépen meglovakolták azt a dolgot hogy az emberi elme hogyan működik, elérték hogy az emberek elveszítsék a földön túli dolgokban a hitüket, elveszítsék, csak a földi dolgokban higgyenek, az meg ugye az anyag, egyértelműen, jó?